Jó napot kívánok, tisztelettel köszöntöm a nézőket, az M3 autóparkban vagyunk, és egy Opel Merivát fogunk megnézegetni. A szürke színű járgányunk ilyen közép-szürke metál színű, szép felnik vannak rajta. A felniken én úgy láttam, hogy Continental márkájú, nagyon jó gumikat fogunk találni, és nem csak a gumik szépek, meg jók, hanem a fék is rajta, vadonatúj, mint látható, ez teljesen új féktárcsa, és fékbetét benne. Aztán, ha megnézegetjük itt a hátsó fertájt, akkor itt is látható, ez a féktárcsa is új, és a fékbetét is természetesen együtt szokták ugye cserélni a kettőt. Mutatom innen is ugye a gumi mintázatát, tehát nagyon szép, jó minőségű és jó állapotú gumi van az autón. Akkor megnézegettem a motorteret is, ugye egy dízelmotor van benne, és mivel nem mondtam, ez egy 2005-ös autó, és a motorja 75 lóerős, nagyon szépen és csendesen jár, mutatom rögtön, vagy hallhatjuk rögtön. Ez nagyon jó kis megbízható motor, sokáig működik, és gondmentesen teszi mindazt, amit tesz, tehát nem szokott vele probléma lenni, jól indul, könnyedén indul, van egy Varta akkumulátorunk benne, megfelelő folyadékszint, egy szép rózsaszín fogyáló van benne. Van benne manuális klíma, intercooler hűtő, és itt látjuk a klíma csöveket benne. Tulajdonképpen ennyit láthatunk, meg azt, hogy az Opelbe is volt többször szervizbe, méghozzá egy 109-es szerviz is ott történt nem olyan régen ezek szerint. A üvegezése és a lámpatestek teljesen tökéletes, jó állapotúak, tiszták, áttetszőek, világít benne rendesen az izzó, mindkettő be van kapcsolva, városi és a parklámpa is megy rajta, az üvegezése rendben van, zöld színű, és nincs rajta hiba. Itt látjuk az alvásszámát a járgánynak, amúgy a hirdetéseinkben fel van tüntetve a járműnek az alvásszáma, mind a saját m3autopark.hu és a használtautó.hu, illetve a jófogás.hu oldalon megtalálhatóak a hirdetéseink. Egy hét DTI, innen is tudjuk, hogy egy dízel masinába ülünk, amúgy nagyon takarékos motor, ez elmondhatjuk, én nyugodtan állítom, és tényleg ez így is van, ez egy ilyen 5-6 liternél többet nem fogyaszt egy ilyen jármű, akármennyire meg fogjuk pakolni. Ez egy saját tapasztalat, nyugodtan elhihetik nekem. Defektjavító szett van hozzá, emelőt látunk itt, kerékkulcsot, aztán egy összecsukhatós ilyen kis kalaptartó, ezt ki lehet belőle ugye venni, ilyen kis harmonikás vagy összehajthatós, és ledönthető három részletben az autónk hátsó ülés rendszere. Méghozzá meg is fogom mutatni, hogy hogy lehet összecsukni. Nagyon praktikus, a fotók közt különben megtalálható, próbáltam úgy megmutatni, összecsukni, hogy mindenki lássa, hogy hogy lehet ebből csinálni kis haszonjárművet, ha valakinek szüksége van rá. Van egy tálcánk, nem egy, hanem kettő, pohártartóval, van oldallégzsák benne, és kellemes, és szerintem jó kialakítás. A lábtér el fogunk benne férni, magasabb emberek is jól fogják magukat érezni benne. A hátsó üveget, ezt kézzel tudjuk lefölhúzni. Velem vannak a szakértőink, szokásosan Peti és Feri kollégám, szevasztok. Hát láthatjuk, hogy kényelmesen el lehet férni benne ugye hárman, mert én is be tudok ide ülni. De igazából azt szeretném megmutatni, hogy hogy lehet összecsukni az autónknak a hátsó részét. Tehát ha akarunk, becsúsztathatunk ide egy hosszabb tárgyat, és két ember akkor még elfér kényelmesen. Aztán ezzel a kis mozdulattal lehajlik ugye a hátsó támla, aztán így is tudunk vele még mókolni, és utána pedig még lejjebb tudunk vele menni. Ezt fölnyitjuk, és akkor lenyomódik ez az első részlet teljesen oda. Szerintem ez majd díszszintes, ez a fertáj, tehát lehet benne belepakolni, nagyon szép, jó felhasználható ez a csomagtartó variálás. Na, visszafelé így néz ki a dolog. Meghúzzuk, és akkor Peti kollégám is előkerült innen a süllyesztőből. Megnézzük akkor a vezető résznél, hogy mit találunk. Ugye itt az oldallégzsák,
állítható magasságú az ülés, azzal a kar, annak a karnak a meghúzásával tudunk ugye fel és le felé süllyedni. Mennek az ablakok, ugye két darab elektromos ablak van benne, elektromos tükrök, ugye jobbra-balra nyilacskával átkapcsoljuk, akkor utána nyomjuk a gombot, akkor megy az üveglap. Szép a kormánya, a pedálzat sincs elkopva. Leállítom, megnézzük, hogy hogy indul. Lehalkítom a rádiót, 149.580 km van benne. Egy újraindítást ejtsünk meg, tehát elforgatjuk a kulcsot, és akkor már jár is benne a moci. Ha rálépek a gázra, akkor az szépen megy fölfelé. Nézzük meg még mit állunk benne, azt mondja, hogy külső hőmérséklet mérő a választott rádiócsatornánk, ott látható fönt, nyomok egy másikat, meg egy másikat. Vannak benne jó zenék, ezt tudjuk innen is szabályozni, hangerőt, csatornákat tudunk keresni, CD rádióra kapcsolni, keresi a következő csatornát. Működik benne, ez a lényeg. Elakadási jelző, CD rádiót tudunk még használni, és egy manuális klímánk van. Jó, a klíma benne működik, bekapcsoltam, szépen hűti a járgányunkat és a benne ülőket. Két pohártartó és egy ötös váltó van itt, egy könyöktámasz, és ő már nem támaszkodik, a koncerto elhullott, úgy láttam, lefeküdt ő is pihenni. A gépkönyve leírásai, és akkor van itt még egy információ, méghozzá 23, 10. hó 8-áig van műszaki vizsgája az autónknak, és én úgy láttam, hogy ez az ülése is nagyon szép, abszolút rendben van, nincs kiülve, működik innen is az ablak, és szerintem szépen jár. A tükör sötétedik, ahogy látom, van egy kis szenzor benne, egy ilyen nagyon rövid kis próbautat már is megteszek vele, például előre megyek vele 2 métert, és visszafelé is megyünk vele 2 métert, csak azért, hogy megnézzük, hogy ezen része is működnek. Amúgy nagyon finom, puha kuplungpedál, engedem, és nagyon finoman reagál rá, ez teljesen tökéletesnek tűnik nekem ez a részlet. Én el is búcsúznék különben, itt az M3 autóparkban található meg a jármű, a 15. kerületben, a Szent Mihály út 90 számban vagyunk, de szerintem sokan tudják, ismerik a helyet, elég frekventált helyen vagyunk, úgyhogy meg fognak találni minket. Köszönöm az érdeklődést, köszönjük, hogyha egy ilyen kis jelet kapunk a videó végére, most pedig egy következő videó fog kezdődni nem sokára, mert hogy elmegyünk a srácokkal egy rövid próbaútra, és azt is föl fogjuk venni. A viszontlátásra!